Sziasztok gyerekek, én itt szuperkárdozok. Mindenféle van most a rohadtó Glory. Toba én most a WrestleMania-nál járok. De én azt nem tudom folytatni. Úgyhogy kimegyünk, játszunk egy ilyet. Úgy szóljatok, írjátok már le majd kommentbe, hogy jól láttok-e. Nyugodtan. Mert ha nem, akkor majd megcsinálom. Ó, bocsi. Bocsánat. Gyerekek. Na. Oké, és akkor betesszük őt. Ott jó, azt veszítettem. De akkor is én nyertem. Erre inkább egy picit széjjel húzom így. Oké, akkor azt a kettőt kinyitom. Na, Istenem. Nem hiszem, hogy komolyan mondom. Na, jó van. Egyszerre kettőt. Na, akkor folytassuk. Aztán, ti hogy vagytok? Hogy telt az új év? Gondolom jól. Látjátok, nekem is jó kártyáim lettek. Nem fogjátok elhinni. Ugye megkaptuk most a logging bónuszba a Legendary Roman Reigns-t, és azt kaptam meg ugyanúgy Kick of the Ringbe is. Hol? Elite. Hát akkor az jó van. Oké, és de most kapok. Hát ezt gratulálok. Szuperért. Hát ez nagyon nagy. Komoly izé volt. Akkor 5. Aj már. Gyerekek, nincs wifi. Úgyhogy. Ez, hogy nincs wifi. Pillanatot. Várjatok. Oké, itt vagyunk. Lett wifi-m, ha jól tudom. Igen. Van. Oké. Akkor csak... Na. Egy van. Látjátok, 19 000-en van. Hát ez nem is olyan rossz. Amúgy ezt telóról veszem fészkat is, meg mindent. Úgyhogy... ja. Körülbelül 10 perces lesz ez a videó. Nem több. Mert hogy valami YouTube csatornámhoz valami 15 percnél hosszabb videót, akármicsodát meg kell csinálni. Hát de van. Ó, de jó, hogy ezt tettem be. Ó, nem árt. Ez göngrat. Jó, kis kapok. Tudtam. Ez az.
Jó van aztán, gyerekek. Jó ez is. Aztán majd írjátok le kommentbe, hogy mit szeretnétek. Aztán megcsináljuk. Az a baj, hogy ilyen félórás videókat nem tudok, de majd talán. Nem biztos, de megpróbálom megcsinálni. Úgyhogy, ja, megpróbálom. Majd. Aztán talán sikerül. Valamit kér, hogy nem lehet feltenni a 15 percnél hosszabb videókat. Nem tudom miért. Fogalmam sincs. Ezt írjátok már majd kommentben, hogy mit szeretnétek azért. Aztán akkor majd még 2 monibánkozunk. Aztán azt hiszem vége is lesz a videónknak. Ja, bocs, hogy nem látjátok, de 1744-en van. Ezt játszunk is most egyet. Kisebbítem így. Aztán majd akkor videó végén majd elköszönünk. Majd de jó. Jó, nem adott ki aranylálát. Ezt írtak, hogy szuplexet fogunk kiadni. Így mi? Így csak létszi, ne? Mi? Na jó, hát ezt rúgtam is. Szépen ezt a pályát, mert nem lesz elég kártyám. Tök jó. Mindegy. Látjátok, ez lett meg lett volna a próba. Mindegy, hagyjuk. Haj, már megint. Na. Itt ez ok. Az jó. Na, hányadikak vagyunk? 9. 9. De nem baj. Ezekkel sincs semmi. Okés. Aztán megmutatom a tímemet. Ez a neve, hogy Hack Free. Osztálytársam. Ő az egyik. Itt van 9. Ő is egy osztálytársam. Ő is. Azt a többi meg nincs. Többi nincs. Na. Lassan vége lesz. Ezt lejátszuk és akkor vége. Aztán akkor majd
Következő videó. Nem tudom. Mikor lesz. Fogalmam sincs. Nem tudom. Tippelni se tudok. Hát, nem tudom. Fogalmam sincs. Tippelni se tudok. Akkor majd jelentkezek. Úgyhogy, ja. Akkor majd jelentkezek, de nem tudom, hogy mikor lesz, fogalmam sincs. Talán egyszer lesz olyan, hogy az osztálytársaimat is beveszem. Nem tudom, nem biztos. És felhívom, aztán ő is csinál ilyet. Nem tudom, csak tippeltem. Na hát jól van akkor. Köszönöm szépen nektek a figyelmet. No, szevasztok!